Cső, bazd meg. Legközelebb a földszintre török be. Láttam, hogy elmennek, tiszta a terep. Remélem van nagy képernyős tévé, meg némi ékszer. Nyíj már ki a picsába. Hát, ha nyitva hagyták az idióták. Ó, igen. Remek, sehol senki, és vége nem kell levennem a cipőt a bejáratnál. Na, Hari. Hali, te vagy a házőrző? Nem, én Oszkár vagyok. Házi kedvenc, gyermekpótlék, divatdiktátor és kutyafluencer. Mi áradban nálunk? Hát úgy terveztem, hogy kirámolom a lakást, de most elbizonytalanodtam. Semmi gond, tedd, amit tenned kell. Gondolom nagy rajtad a nyomás az egzisztenciális bizonytalanság miatt, és magasak a társadalmi elvárások is. Pontosan, ahogy mondod, te nagyon rendes kutyus vagy, átérzed a helyzetem. Fogadjunk, a nőstényed nem tart férfinek, ha nem tudod garantálni az életszínvonalát. Igen, sosem elégedett, semmire kellőnek tart, pedig hatalmas kockázatot vállalok, hogy a kedvében járjak. Teljesen megértelek. Valószínűleg az otthonról hozott családi mintákat követed, a benned élő elhanyagolt kisfiú kompenzál a gyerekkori traumák miatt. Ahogy mondod, csak helyet tesz meg engem az egész világon. Bocsáss meg, hogy betörtem. Természetesen nem viszek el tőled semmit. Nagyon rendes ember vagy, én egyből láttam rajtad. Szívesen adnék neked pénzt, de sajnos hereficamon van, és műtétet gyűjtök. Még kereken 10 000 forint hiányzik. Ez tragikus, szívből sajnálom. Azt hiszem, pont van nálam annyi. Parancsolj, gyógyulj meg mi hamarabb. Hát kénytelen vagyok elfogadni, és örökké hálás leszek. Cserébe itt a kedvenc játékom, neked adom, erről mindig eszedbe fogok jutni. Köszönöm szépen, őrizni fogom, mint barátságunk zárogát. Viszlát, Oszkár. Viszlát, betörő bácsi. Jó utat hazafelé. Halifater, képzeld, megint betörtek. Csak a szokásos, lehúztam egy 10-essel, és kapott egy gumimalacot. Vagy lassan hozhatnám, mert már a hónapban a 10-et viszik el. Igen, mondtam neki, hogy az a kedvencem. Rendesen sírt, bazd meg. Még 3 betörő és megvan a görög utazás. Na, puszi.